Üdv mindenkinek, sziasztok! Visszatértünk újra ide a Balaton Park Circuitra, ezek szerint megint eltelt egy hónap. Nem, megint eltelt egy hónap, most már nem ugrok be. Köszöntünk benneteket itt a Laptiming Extrában, most már azért kezdünk hozzászokni ehhez a pályához, és gondolom most már ti is kezdtek hozzászokni, hiszen ez a 6. adásunk innen, tehát a 6. autót fogjuk itt megpróbálni. Egy olyan autót ráadásul, amivel a fiúk azért bőven volt lehetőség, hogy menjenek ezen a pályán, hiszen volt egy rendezvénye itt a BMW-nek, amikor egy héten, kicsit több mint egy héten keresztül nyüstölték itt az M3 Touringokat, úgyhogy van már előképzettségük, de azért ettől függetlenül a pálya még mindenkinek továbbra is új, még mindig csak tapogatózunk, hiszen itt vagyunk a Balatonparkon, már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A modellautóbázis. Ne érd be kevesebbel, használd te is azt, amit Bútor Róbert. Kérd az olajcserét szerelőttől Eneosszal. Csatornánk partnere az Unibet Magyarország. Csabi, M3 Touring, azért tényleg most 2020... Kezdjük a legfontosabbal. Igen? Megjötte már a tiéd. Mióta lement a kapucson a rész. Az a műsor, igen. Véletlenül. Mindenki az volt, hozzátok vissza jó gumival, majd a Csabi jobb lesz, mikor jön ide. Nem kérdezném meg, hogy megjött már a tiéd, mert most valamikor 2024 tavasz-nyár környékén Ha még járunk. most se, akkor nagyon ki vagyok borulva. Akkor rohadt ideges vagy. De miután hivatalosan még csak 23 októberre van, ezért én azt gondolom, hogy még mindig újnak számít ez a kocsi. Akik megrendelték, még mindig inkább csak várják és imádkoznak, hogy mikor érkezik meg. Viszont aki megkapta, az meg állandóan szerelmes bele, hiszen láttuk azokon a partnereken is, akik itt kipróbálhatták a rendezvényen, és azért ti is ódákat zengtetek róla, hogy milyen a pályán menni vele. Hát meg Kakucson is nagyon jót ment. Hát meg Kakucson is nagyon jót ment, bizony. Hát ne felejtsük el, hogy ott mondjuk el az alapadatait először, mit kell tudni róla? 510 lóerő, 650 Nm, ugye ugyanaz a motor, mint az M3, M4 Competition, összkerékhajtás, MX Drive összkerékhajtás. Korábban az alfás adásban azt mondtad, hogy az egyel korábbi M3-ashoz illik hasonlítani a Giulia QV-t, főleg azért, mert ugye hátsó kerekes, ez meg összkerekes. Merjük azért itt hasonlítani, hiszen a nagy tempó miatt talán nem annyira jönnek ki a különbségek, vagy inkább el kell felejteni? Én csalódnék, ha olyat menne, mint az Alfa. Mármint, hogy szerintem jobbat kéne Sokkal jobbat kéne. Én azt gondolom, nem csak az összkerékhajtás miatt is, de kifinomultabb a váltó, az elektronika, minden. Hiába kapcsolt ki, akkor is sokkal precízebben dolgozik. Mert tehát, hogy úgy érződik, hogy fejlődött ilyen minden téren az autó, sokkal jobban ott van az úton általában, tehát, hogy én azt gondolom, hogy jobbat kéne mennie, mint az Alfa, hiába 510-510. Mennyit számít az ezen a pályán, hogy tényleg volt lehetőségetek ilyen autókkal azért viszonylag sokat menni? Ez itt most az egykörön élesbe nulla melegítéssel számít, vagy igazániból pont ugyanolyan idézőjelben szar beleülni, mint bármi másban, mert hogy nullából kell gyorsan menjetek? Ez egy érdekes kérdés, ugye a rendezvény során, amikor csoportot vezetsz fel, akkor körözhetsz akár egy évig is ugyanott, de sosem mész egy normális kört se. Ugyanakkor persze a nap végén voltak taxizós körök, amikor vittük a vendégeket, de ott meg inkább csúszkáltunk, tehát nem tempót mentünk, hanem bohóckodtunk. Ami jó móka, de azért nem merre helyezzük ki, hogy most akkor úristen, hogy, de attól függetlenül... Eszembe jutott a hülye az amerikai pitte, hogy az olyan, mint amikor a falnak ütögeted a teniszlabdát. Ami önmagában jó, de az még nem tenisz. Az nem... Bocsánat. Na hát körülbelül. Az önmagában jó. Jó, ne húzzuk az időt. Csabi ment először a BMW-vel, úgyhogy nézzük meg Csabi körét.
Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Látogatószámlálás, látogatóanalitika 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. Annyit elárulhatok, hogy nem egy ligában focizik az Alfával, és akkor finoman fogalmaztam, de nem mondok először időt, hanem mondd el, milyen volt a kör belülről. Mennyire volt jó? Szerintem egész jó volt. Kicsit itt-ott még megcsúszkált, nem volt meg minden hőmérséklet szerintem, de elég jó volt. Tehát úgy kb. Sikerült azt szerintem, ami úgy elsőre gondoltam biztonsággal. Lehet még egy picit forszírozni, de nagyjából elégedett voltam vele. Mondom az első információt. A szakítás 225 km/h, tehát nem életveszélyesen sokkal több, mint a múltkori Taycan például. Én többre számítottam volna különbségben, hogy nagyobb tempót ér el. Miért? Nem tudom, valahogy azt érzem, hogy többet kéne használni. Ha meg végig gondolom, hogy 400 végelóerő volt a Taycan, ez meg 510, akkor meg kijön az, hogy annyira nem szabadna. Ez is egy nehéz autó. Ez is majdnem 2 tonna. Igen, tehát a kombi az nehezebb, mint a limuzin plusz összkerékhajtás is, tehát ez közel 2 tonna, 1900 valamennyi, tehát. Na akkor mondom a lényeget. 1.35.945, ami 4 másodperccel gyorsabb, mint az Alfa. És egyébként, ha már csak a Taycant itt elővettem, ugye annál is majdnem 4-jel gyorsabb. Holott a tempója a végénél csak 4 km/h több. Igen, de iszonyat jó fordul. Igen, tehát a kanyarsebessége botánis különbség lehet. Igen, meg szerintem azért az 510 az ilyen katalógus érték. Itt vezettem be annó a nettó lóerőt. Igen. És hogyha azt mondom, hogy a GT3-asnál meg csak 2,5-3-mal lassabb, az már durva, mert fél tonnával nehezebb. Igen. Na, az a nem mindegy. Igen, és ugye a GT3-as igaz, hogy felemás, de semi-slicken ment, ugye ez meg nem semi-slicken ment. Valószínűleg ezért is jön ki az összes nemzetközi összehasonlító tesztből is ez a kocsi most ilyen nagyon-nagyon-nagyon jól. Azért nagyon jó megy. Azért mondom, hogy én csalódtam volna, hogyha csak a QV szintjét tudja, mert elképesztően jó kijön a kanyarból, tehát nyugodtan. Most alapvetően légüres térben van, mert ugye van a 32 végeidőnk a Porséval, meg vannak 38, meg 39-ek, ő meg ment egy 35-öt. M5-höz lett volna jó, csak ugye az M5 meg csak nem ment olyat az M5. Elfáradt, de érzésileg ugye azt se hiszem, hogy sokkal fickósabb lenne ennél. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy János mit ment, nézzük meg Jani körét is. Először mondd az élményeket, és aztán mondom az időkülönbséget.
Magadhoz képest milyennek érezted a kört? Furcsának, azt is tegyük hozzá, ha már ennyit emlegetted a rendezvényt, hogy teljesen más gumimárkának egy teljesen más gumiával mentünk, és ezen nem az volt. És az első pár kanyar úgy meglepő volt, hogy nem úgy működött a kocsi, ahogy én gondoltam. Aztán utána próbáltam hozzá szokatni magamat, igazából rájöttem utána egy idő után, hogy még jobb is, mint amivel mentünk annól, csak ugye kellett az átállás, hogy hú, ez most nem így fog fordulni, hú, ez most nem úgy áll meg. Például sokkal határozottabban már ott a lassítónál rá tudtam rakni a féktávról az ívre, hogy a másik gumimárkával nem lehetett így menni, mert csak nyekret az egész autó, úgyhogy azért volt bennem egy ilyen hiányérzet, hogy gyakorlatilag az utolsó 2 kanyar kivételő mindenhol nem úgy mentem vele, ahogy kellett volna, de alapvetően meg azt éreztem, hogy iszonyat lendületes, tehát azt éreztem, hogy nagyon halad a kocsi, és igazából az ereje is, tehát hogy tényleg ez a nettó lóerő, ez valahol igaz, mert hogy inkább úgy mondanám, hogy ez a 650 Nm az szinte minden pillanatban ott van, tehát majdnem elektromos autó a motorja, iszonyatosan tol minden. Hát a rendezvény, amikor csináltuk az egymás mellett ilyen gyorsulást a célegyenesbe, és abban volt M3, M4, M2 is volt, meg volt M3 CS is, ami ugye 550 lóerő, és így ment mindegyik, tehát hogy nem voltak hatalmas különbségek. Igen. Na akkor az idő. 1:36.027, ami azt jelenti, hogy 8 század a Jani hátránya összesen, és a szakítás ugyanúgy 2:25. Ami most érdekes, ugye múltkor, amikor hasonlítottuk, hogy hol vannak melyik szektor kié szokott lenni, most a Janié az első szektor, és a Csabié a második, de ugye itt 1/10-es különbségekről beszélünk, tehát 1/10-del voltál te gyorsabb az elején, te meg a végén voltál 1/10-del gyorsabb, és ebből a 8 század maradt a végére. Tehát, hogy látszik, hogy alapvetően baromi egyformák a körök. Hát én szerintem van ez a hosszú kanyar, ami a hátra megy a lassítóz, én ott éreztem azt, hogy nem úgy fordultam ki, ahogy kellene, és utána a sikántól már kb. Megvoltam, de érdekes, mert ezek szerint a pályáját meg viszonylag eltalálhattam, még így is, hogy hiányérzet volt bennem. Főleg úgy, hogy képzeljétek el, hogy például a GT3-hoz képest 9/10 kap csak az első szektorban. És ugye a végeredmény az 2,5-3 másodperc, de a rajt, meg az eleje, azt gondolom egyébként az összkerékhajtásnak, meg mindennek köszönhetően, ott még egész jó. Hát ott azért azokat a szűk kigyorsításokat nagyon jól el lehet. Tehát ott én például tapasztalom a gáz, azt kúszott keresztbe, hát kúszik keresztbe. Aha. De nem veszem el, mert inkább menjen. Nekem az meglepő, hogy ott arányaiban tök keveset kapott, még a végéhez, meg az összidőt képest. Szerintem a féktávokon kap sokat egy Porsche-tól. Hát ugye nehezebb, nem áll meg a Porsche az még dinamikusabb, ugye. Tehát nyilván nem azért mondom, hogy össze kell hasonlítani, csak nekem meglepő az összehasonlítás. Nem, de ugyanakkor az, hogy az első 3-4 kanyarban meg kb. Ugyanott megy, az mondjuk durva. Igen. Mert azért fél tonnával nehezebb. Tehát... Meg azért valószínűleg a Porsche-nak a sebessége is teljesen más, mert azért 240-ekről beszélgettünk, itt meg 225-ről, tehát hogy azért nagyon másik. Meg a Porsche az a baj, majd vissza kell hozni szólunk a fiatalban. Azért így, hogy az első 2 gumi nem, azért mondom, ott az a köridőben azért az rengeteget számít. Tehát, hogy, és valószínűleg mind a látom én, hogy ez az 1 perc 30 a target. Nem, de nekem ott a Porsche-ban például pont a 4-es kanyar, ami az 1-es szektor végén az 1-esre fordít rá, ott pont alig bírtam, tehát nem fordult úgy el, ahogy szerettem volna, és az ott biztos, hogy tizedekben mérhető. Azért mondom, hogy szerintem a Porsche-ban azért maradt bőven. Ezen az autón meg szinte vadi új gumik vannak, tehát ez ennél jobb nem tud lenni. Meg egyébként azt gondolom, hogy amikor ennyire közel mentek egymáshoz, és ez most már azért nem először van ezen a kakucson 1 milliószor, de itt sem először van, hogy ennyire kicsi, akkor azért valószínűsítem, hogy valahol kiautózzátok, még akkor is, hogyha tudom, hogy mindig igen van benne, mert nincs nagy előképzettség, de amikor ennyire közel mentek, akkor, és nincs széthúzások, azt gondolom, hogy valahol ez most a határ. Úgyhogy ez tök jó, nagyon menő. Nagyon menő. Urak, köszönöm szépen, remek volt. Jövő héten szokás szerint most már kezdem én is megszokni Kakucs, aztán majd jövünk vissza ide a Balatonparkra és folytatjuk, hiszen van még extra. 2 hét múlva. Igen, gyakorlatilag ez mennyi időbe került? A nézők ezt fél év alatt szokták meg, nem sok? Igen, végülis egész jó. Addig kövessetek bennünket YouTube, Insta, Facebook, TikTok. Találkozunk jövő héten. Sziasztok! Üdv mindenkinek, sziasztok! Itt vagyunk újra a Laptimingban, és nagyon-nagyon-nagyon sok kérdést kaptunk arról, hogy mi lehet az, ami a
az abszolútot megdönti. És én mindig mindenkinek azt válaszolom, hogy szuperkár, most azonban van itt egy nagyon-nagyon éles szuperkár, egy olyan autó, amivel tavaly Kárai Tami, aki mellettem ül, többször volt dobogon a Rallycross Európa bajnokság szuperkár kategóriájában, de itt van velünk Gyuri Orsi is, aki majd fog beszélni az idei év egyik legnagyobb magyar robbanásáról, arról, hogy világbajnoki futamot rendezhetünk. Modell és hobbi, a Modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Székely Csemege. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.